Óriási szeretettel és sok-sok lelkesedéssel köszöntök mindenkit. Előttem van egy Turol Urbano 3 nevű elektromos rásegítéses kerékpár, és a helyzet az, hogy ez nem egy teljesen friss termék, tehát már tavaly második fél évben is már piacon volt, viszont most arra van egy olyan árponton, amikor azt mondom, hogy igen, aki nem keres különösebb extra dolgot, csak egy általános városi helyváltoztató eszközt, annak érdemes megfontolnia, hogy vesz egy pillantást erre a termékre, mert igazából ahhoz képest, hogy mennyibe kerül, ahhoz képest fontos pontokon nyújt elegendő képességet, és ezekről szeretnék beszélni. Nyilván a legelső és legfontosabb dolog, hogy mennyibe kerül ez a cucc. Ugye hivatalosan ez 1100 euró, de van kuponkód a leírásban, amivel le lehet vinni 1040 euróra, és ez európai raktárból történő ingyenes szállítással értendő, szóval ennyi az ára. Most ugye Magyarországon mi szerencsés helyzetben vagyunk, mert az euró árfolyam az pont nagyon kedvező ilyen szempontból, de egyébként is, hogyha normálisan nézzük többi bringához képest, akkor ebben az árfekvésben hát más kerékpárok bizonyos pontokban gyengébbek. És alapvetően 2 fontos pont van, ami miatt az Urbano 3 egy érvényes választás azoknak, akik így a komfortos használatot részesítik előnyben. Az egyik az, hogy mindazt talán látszik, egy Ananda középmotoros meghajtása van, ami nyomatékszenzoros. A másik pedig, hogy hidraulikus fékrendszert kapott első-hátsó tárcsafékekkel, ami szintén nem feltétlenül jellemző ebben az ársávban a konkurens modellekre. És cserében nyilván egy csomó ponton vannak kompromisszumok, tehát azt kell látni, hogy ez a bicikli ez nem ilyen versenycélokra szolgál, ez nem kifejezetten erős, nem kifejezetten különleges a váz, nem kifejezetten könnyű, hiszen 26 kg, nem óriási benne az akkumulátor, viszont az a 2 fontos dolog, a meghajtás és a fékrendszer, az ugye eszenciális része egy kerékpár képességeinek, és ebből a szempontból az Urbano 3 az egy jó döntésnek tűnik így. Na de minden egyéb különösebb szájtépés helyett hozom inkább a kamerát, és megmutatom nektek, hogy miből áll össze ez a kerékpár. Na, itt a bal oldali markolatnál kezdjük az ismerkedést. Hát ez rögtön egy kompromisszumos markolat, mert ez egy fröccsöntött műanyag dolog, amire könnyen ráizad a tenyered. Ez a része nem feltétlenül nívós ennek a dolognak. Viszont ugye kapásból látszik a hidraulikus fékkar, ami a Logan márka egyik fantasztikus terméke, de mindenképpen jobb, mint egy bovdenes megoldás. És ugye itt van az a nagyon pici, de funkcionális kijelző, ami a fedélzeti rendszert is egyben tartalmazza, és ez elég egyszerűen kezelhető, mert ha hosszan nyomod a felfele gombot, akkor bekapcsol a lámpa, ha pedig ugye a plusz-minuszokkal váltogatsz, akkor pedig a fokozatokat tudod állítani. És ami lényeges benne, hogyha megnyomod a plusz-minuszt egyszerre, akkor bejutsz a szervizmenübe, ahol először is tudod változtatni, hogy km/órában vagy mérföldben jelezze a sebességet. Beállíthatod, hogy mennyi legyen a maximális rásegítési sebesség. Ez defaultból, tehát alapból 25-re van állítva, 32-ig lehet felcsavarni. Lehet állítani, hogy hány másodperc múlva kapcsoljon le, lehet állítani, hogy milyen legyen a fényerőssége ennek a kijelzőnek. Most ugye ez egy elég jó kijelző ilyen szempontból, mert most ugye maximálisan rásüt a nap, és látszik, hogy teljesen jól látható, úgyhogy ezeket tudja a szervizmenü. Ha tovább megyek, akkor itt a másik oldalon van egy tök manuális csengő, és itt van annak a Shimano Sisterninek a vezérlője, amiről még a fóliát se szedtem le, és ezért most csillog rendesen, de ugye ez így néz ki normális esetben. Szóval ez viszont láthatóan egy olcsó megoldás, ez ugye a Shimano-nak a legalsó polcos terméke, vagyis a legolcsóbb Shimano váltó rendszer, amit tudsz egy kerékpárra rárakni, ez ugye a Sisterni, hát nem egy különösebb matyóhímzés, de a célnak végül is megfelel. Itt ugye látjátok a stucnit valamennyire lehet állítani, hogyha a kormányt szeretnéd magasabbra emelni. Van elől egy teleszkóp, ez egy acélrugós megoldás, hát ez szintén nagyon alsó polcos, de le lehet lokkolni, tehát hogyha nagyon sima úton mész, akkor egy picit jobb lehet a hatékonyságod, de szerintem ez ugye a mi régiónkban ez relatív ritka, hogy nagyon sima úton tudná menni. Azt mondanám, hogy valamennyit segít, de azért ez távol van egy igazán jó első teleszkóptól. Itt másik oldalra megyek, itt látjátok az Ananda középmotort.
Ennek ugye az a lényege, hogy a rásegítés és a motor az ugye a pedálozást segíti, nem pedig ugye a hátsó agyban van beépítve, ami hatékonyság szempontjából sokkal jobb, tehát takarékosabb az akkumulátor kapcsán is, és ugye nyomatékszenzoros, vagyis mindig csak annyit segít rá, amilyen erősen te taposod a pedált. Ez egy 250 wattos agymotor, és 70 Nm a maximális nyomatéka. Hát ez azt mondanám, hogy a belépő szint, ennél azért vannak erősebb megoldások, de ugye van egy csomó olyan európai ország, ahol pont ebben a 250 wattban van meghúzva az engedélyeztetési határ. És hogyha itt még megyek egy kicsit, akkor azt látjátok, hogy van egy gyárilag fölrakott csomagtartó maximum 25 kg-os terhelhetőséggel, az egész bringa 120 kg-os terhelhetőséget tud, és itt van a hátsó váltónk, ami ugye 7 sebesség, és hát ugye egy Shimano Cisterni. Itt a probléma az, hogy hát még a legalacsonyabb áttétellel is, hát igazából nagyon kell pedáloznod ahhoz, hogy a 25 km/h-nál gyorsabban haladjál. Hiába tudja a rásegítést ugye kis módosítással 32 km/h-ig adni a motor. Egyszerűen akkor már olyan gyorsan kéne tekernél, hogy kreténül nézel ki, szóval ez nem véletlenül van ez az áttételezés így beállítva. Úgyhogy ez a bringánk. Nyilván ami még fontos, az az akkumulátorunk. Látjátok, egy kulccsal ezt meg tudom pattintani, és akkor ez az egész akkumulátor kiszedhető. Ez egy 13 Ah akkumulátor. Hát ugye mond róla a Turol dolgokat, hogy mennyi ideig bírja, de ez hát alapvetően attól függ főleg, hogy te hány kiló vagy, milyen terepen mész, és milyen rásegítést választasz. Ugye a rásegítést azt 5 fokozatban lehet választani. Ők ugye azt mondják, hogy akár 120 km is lehet a hatótávod. A valóságban ez inkább ennek a fele, mert a 120 km az úgy jön ki, hogyha hát 15-tel mész, egyes rásegítéssel, sík úton, szél nélkül és remek időjárási körülmények között, és mindösszesen 65 kg-ot képviselsz. Szóval, hogy normál használatban ez inkább 60 km. No, nyilván a kérdés az, hogy milyen vele közlekedni. Az a helyzet, hogy ugye ez egy ilyen átlépős vázas cucc, ami hát ugye főleg a városi közlekedésre van optimalizálva, sok piros lámpánál, zebránál, útkereszteződésnél meg kell álljál, le kell tegyed a lábadat, akkor nem kell mindig áthajtanod egy ilyen keresztvázon, hanem tipikus ilyen városi canga. Régen azt mondtuk erre női vázas, most inkább azt mondjuk, hogy step through, de igazából ez oké. Az ülés kifejezetten tághatárok között állítható, tehát ezzel nincsen semmi gond, viszont ez egy egyszerű nyeregcső, ami, hogyha sokat állítogatod, biztos el fog kopni, nincs benne semmi betét, ami ezt meggátolná, úgyhogy ez egy relatív olcsó megoldás. Ugye a kormányt azt lehet egy picit emelni, hogyha szeretnéd, és egyébként a geometriája, meg a kényelme az nem a sportosságról szól, hanem inkább így a komfortról, ami azt jelenti, hogy nagyon kellemesen ülsz egy puha ülésen, nyilván ez sem kifejezetten hosszú távokra van tervezve, de hát ugye nyilván ez cserélhető, szóval, hogy egy ilyen relatíve komfortosan hangolt kerékpárról van szó, a 27,5 incses gumik is kicsit vastagabbak a virsliknél, tehát hogy ha ilyen döngölt földúton mész, vagy murván, akkor azon még teljesen valid módon használható. Szóval, hogy egy ilyen általános közlekedési eszköz, egy általános helyváltoztatási eszköz, de igazából pont a városi közlekedés megkönnyítésre jött létre. Na de, hát ugye az van, hogy 250 watt, meg 70 Nm az nem túlságosan sok, ez pedig emelkedőkön egy picit ki fog jönni. Amikor még csak ilyen enyhe emelkedőkről beszélünk, mint hogyha egy folyó felett átívelő hidat kell megmászni, akkor bőven elég az ereje, amit ő biztosít. Amikor viszont egy picit meredekebb terepre tévedsz, akkor lehet olyan meredekségű út könnyedén, amikor már azt érzed, hogy hát rendben, hogy segít, de hát neked is bele kell tenned az energiát, és van az a meredekség, amikor már tényleg úgy érzed, hogy rendesen sportolsz. Szóval a 250 watt meg a 70 Nm az nem elég bármire, hanem azt mondanám, hogy az ilyen közepes meredekség utakon még rendben vagy. Ha nagyon dombos, nagyon meredek vidékre mész, akkor hát te is fogsz dolgozni annak érdekében, hogy feljussál, de mindenképpen ugye van egy plusz segítséged. Nyilván nem segít így a dolognak a hatékonyságán, hogy ez egy 26 kg-os bringa, ez egy jó 10 kg-mal nehezebb, mint hogyha ugye nem elektromos bicikliket nézünk. Ugye az akkumulátor, meg a motor, meg a szenzorok, azok hát adnak hozzá ennyi plusz többlet tömeget. Szóval, hogy ugye nem csak magát a kerékpárt vonszolod fel, hanem ezeket a plusz elektronikai alkatrészeket is, amik 10 kg-mal megnehezítenek téged. De hát az van, hogy ez a műfaj sajátja, még ennek az árkategóriának is kvázi a sajátja. De egyébként, hogyha megnézitek, akkor azt lehet mondani, hogy ez egy korrekt kiállású bicikli, tök jó színe van,
Igazából nincs ez semmi meglepő. Az első lámpa az ugye egy 2-s ledes lámpa, teljesen korrektül világít, és ugye hát tudod állítgatni, hogy merre nézzen. Hátul is kapott lámpát, úgyhogy azzal sem kell külön foglalkoznod, nem kell külön felszereljed. A sárhányók a hátsó rajta volt gyárilag, az elsőt mi raktuk fel, de az egész biciklinek az összeszerelése nem tartott tovább még 10 perc. Annyi dolgunk volt, hogy felfújtuk utána a gumit, és egy kicsit kellett állítgatni a váltót, mert a gyári beállítás nem volt tökéletes, de egyéb iránt ez egy korrekt jószág, és hát látszik, hogy nagyon figyeltek arra, hogy az európai standardeknek megfelelő legyen, ami több dologban is testet ölt. Egyrészt ugye kapásból fönn vannak a macskaszemek elő-hátul, a lámpákba is vannak beépítve macskaszemek fényvisszaverők elő-hátul, nincsen külön gázkar, tehát nem tudod anélkül működtetni, hogy te ne tekernél. Szóval, hogy minden olyan szabályozás, ami elő van írva nem csak nálunk, hanem ugye az Európai Unió egyéb országaiban is, azt a Turol Urbano 3 abszolút ki tudja pipálni, és egy abszolút legális kerékpárról beszélünk. Úgyhogy azt kell mondjam, hogy nem egy különleges jószág, tehát hogy nem tud semmi különöség extrát. A különlegessége inkább abban rejlik, hogy ezért a kb. 1000 eurós árért tud neked adni hidraulikus fékrendszert, ami tényleg jól működik, és könnyű használni, és karbantartásmentes, és jobb a fék hatékonysága is, és tud neked adni egy Ananda középmotor nyomatékszenzorral, ami nem lesz annyira finom, mint egy jobban paraméterezett rendszer. Ez az Ananda ugye ilyen egységcsomagba gyártja, és ugye bármelyik bringagyártó megveheti és beépíteti a kerékpárjába, de ez a nyomatékszenzor sokkal-sokkal jobb, mint bármilyen pedálszenzoros bináris megoldás, amit ugye a még olcsóbb kerékpárok kínálnak. Ugyanakkor viszont nem annyira lineáris, nem annyira finom, mint amit más termékekben láttunk, hanem kicsit érzed, hogy azért vannak benne fokozatok, tehát nem teljesen smooth a dolog, de ettől függetlenül azt kell mondjam, hogy nincs benne késés, és remekül alkalmazkodik ahhoz az erőhöz, amit te raksz bele pedálozáshoz, tehát igazából a célnak abszolút mértékben megfelel. Szóval azt kell mondjam, hogy én szerintem ezt a pénzt, amit kérnek érte, pláne kuponkóddal, ez a bringa megéri. Ugye miután Shimano alkatrészekből van bizonyos dolgok, miután tényleg tök standard dolgokból van, ezért a karbantartási költségek és a karbantartással kapcsolatos teendők sem különösen trükkösek, ami ugye a Turolnak a saját megoldása, vagy legalábbis ugye nem európai gyártók nem használnak ilyen dolgokat, ez az akkumulátor, ez a kijelző, ez a vezérlés, azokat pedig be lehet szerezni ugye Kínából, sőt külön a Turolnak a saját boltjából is, hogyha szeretnétek. Tehát azt gondolom, hogy ez egy hosszú távra tervezhető kerékpár. Én mindenképpen azt javasolnám mindenkinek, aki hasonló, nem ilyet, hanem akármilyen hasonló kerékpárt vesz, hogy a kivető aksinak azért van értelme, hiszen akkor csak azt kell fölvigyed a lakásba és töltöd külön, és egyébként is, hogyha téliesíted a kerékpárodat, akkor nagyon fontos, hogy az akkumulátor ne olyan helyen legyen, ahol fagypont alá megy a hőmérséklet, tehát inkább vedd ki télire az akkumulátort, vidd fel a lakásba, és akkor biztos, hogy tavasszal újra rendesen fogod tudni használni a berendezést. Úgyhogy körülbelül ezt kell tudjátok erről a Turol Urbano 3-ról. Nekem most az a megélésem ezzel a bringával, hogy hát úgy néz ki, hogy ezt most megtartom. Nem mondom, hogy napi szintű használatban lesz, de azért fogunk vele menni, és hát kíváncsi vagyok, hogy 1 vagy 2 év múlva mennyire marad olyan, ami ennek most látjátok, és hogyha bármi érdemleges van a témában, és azt tudom nektek mondani, hogy na eltelt 1 vagy 2 év, nézzük meg, hogy a Turol mi újság, akkor majd ezt a következő videóban néhány éven belül biztos előszedem újra. Most viszont ezzel zárnám ezt a videót. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki megtekintette. Ha úgy érzed, hogy hasznos volt, és még valamilyen nem vagy feliratkozva, ami egy érthetetlen dolog, de akkor itt az óriási lehetőség, hogy ezt megtedd a mellettemben felbukkanó gombok segítségével. Ha pedig már feliratkozott állapotban nézted ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető bizalmadat, tartsd meg jó szokásodat, és nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!